És segítő örömet tudjak szerezni ezeknek a gyerekeknek. Mind örökké ámen. A Atya, a Fiú és a Szent. Kicsit rá még a lábam, szóval nálunk ki kell menni a szélére, hogy könnyen megemelni. Nem szabad nézni a deszkát, az a lényeg. És akkor megtanulunk be egy lépet, előre. Akkor nyitva nem kell. Hogyha ez már jól megy, akkor megtanulunk vele körözni, az nagyon egyszerű. Így kezdjétek, hogy az, hogy így és én lassan megy. Aztán, akkor már jobb. Akkor jól megy ez a két körzés, akkor két kör balra, két kör előre. Jó, de fáll. Nem. Jó, hogy még. Álljatok meg vissza! Mindegy. Figyeljetek, ha jól megy a körzés jobbra-balra, ezt most a kettőnket mondom, nem a profiknak, hogy úgy is tudjátok, de aki még nem próbálta, na hallott jól. Egy félkör jobbra, félkör balra, és akkor megy előre a bőrtet. Erre van. Mikor deszkázik? Nem mondod, hogy megmutatom a videót. Hát, ha beleszünk az újságban, utána rekompoljuk. A nézőket külön köszönjük. Siki! Vagy ezzel ott? Siki! Ez jó. Olyan nehéz nekem. Jó, akkor tehát lépeketünk el a hátra, lépeketünk, akkor körözünk. Nagyon brutál. Leállnak, csevicsék leállnak. Nem? Nem. Valamiért megkapnak? Rászkából ilyet fogunk. De nagyon durva. Nagyon jó, meg ennyi. Köszönöm szépen!